Frank Castle nem a családja halálában roppant bele, hanem abba a pillanatban, mikor elfogytak a gyilkosai. Ez itt a megtorló, az utolsó célpont. Csapjunk is bele! A One Less Kill olyat csinált, amire a Netflix sorozat 2 évadon át nem volt képes. Ez a külön kiadás ugyanis teljesen felrúgja azt a mesét, amit a képregények 25 éve ismételgetnek, hogy a megtorló sztoria a bosszúról szól, aminek a végén, ha elfogy a lista, eljön a megnyugvás. Nekem az jött át, hogy itt a fegyverropogás csak háttérzaj, az atmoszféra nyers, fullasztó, a zene meg olyan, mint egy lassan leálló szívverés. Ez a film nem jelenetekre akar emlékeztetni, hanem arra a gyomorforgató érzésre, amikor rájössz, hogy a karaktered valójában egy menthetetlen roncs. Mi marad egy bosszúállóból, bosszúálló, ha nincs több bosszú? Ez a kérdés hajtja a filmet, és ettől lesz ez az egész egy kőkemény pszichológiai dráma. A részközponti eleme Frank Castle elméje, amit az eddigi adaptációk mindig gyáván kerülgettek. Amikor Frank sétál az utcán és szembe jön vele saját maga, a teljes megtorló egyenruhába, az a pillanat mindent visz. Nem egy olcsó vizuális trükkről van szó, hanem a teljes mentális széthullásról. Frank személyisége ketté hasadt, és már ő maga sem tudja eldönteni, hogy a gyászoló apa az igazénje, vagy a koponyás mellényes mészáros. A trauma a legtöbb embernél egy múltbeli sepphely, Franknek viszont nincs múltja, neki csak jelene van, ez a jelen pedig egy lövészárok. Egy katonát látunk, aki hazajött a frontról, de a háborút beköltöztette a saját fejébe, és azóta is onnan vezényli az egészet. A hallucinációi ráadásul nem csak gyötrik, hanem funkciójuk van. Curtis Hoyle, Karen Page vagy a családja nem klasszikus kísértetek, hanem ott ülnek vele a szobában. És itt jön a film egyik legkegyetlenebb pillanata. Karen hallucinációja Frank szemébe mondja, hogy csak átadta magát, hogy a családfő, az apa, a férj, az mind állarc volt, hogy Frank valójában mindig vissza akart menni a háborúba, és hogy a saját családja sosem volt elég neki. Ezzel a film odacsap valamihez, amit eddig egyetlen megtorló adaptáció sem mert kimondani, hogy Frank nem áldozat, hanem cinkos. Hogy nem a sors tette tönkre az életét, hanem saját maga, és ez a saját elméjétől jövő vád a leghitelesebb. Aztán Karen Page-hez fordul és hangosan visszakérdez. Tudja, hogy halucinál, és mégis megpróbál kapcsolódni. Frank fejében nincs csend. Vajon van még egyáltalán saját gondolata, vagy a fejében zúgó hangok teljesen átvették az irányítást? A tragédia ott tetőzik, amikor Frank végez a Gnucci fiúkkal. Az MCU itt visszamenőleg kicsit átírja a Netflix háttérsztorit, és összeköti a szálakat a parkbeli mészállással. És Frank pontot tesz az ügy végére, vége a listának. Megkapta azt az abszolút győzelmet, amit a valóságban senki, és pontosan ez a győzelem végzi ki, mert a bosszú sosem a végcélja volt, hanem a gyógyszere a fájdalomra. Egy napi rutin, amiért érdemes felkelni. Most, hogy a recept kifogyott, a fájdalom maradt, de a célpont eltűnt. Amikor a fegyvereit egy táskába zárja és a kulcsot kiviszi a családja sírjához, az nem egy harcos búcsúja. Frank ott tényleg meg akarja ölni magát, mert a háború nélkül ő egy senki. És itt jön Gnucci mama, a halott fiúk anyja, aki megmaradt és aki vérdíjat tűz Frank fejére. Frank egy pillanattal a teljes összeomlás előtt kap egy új célpontot, egy utolsó nevet a listára, egy új okot, hogy reggel felkeljen. A bosszú maga gondoskodik arról, hogy ne fogyjon el. Amit imádtam ebben a filmben, hogy egyetlen pillanatra sem akarja megpuhítani Franket. Az akciójelenetek pörgősek, dinamikusak, igazi megtorló feeling. És itt jön a film legfontosabb döntése. Frank elkaphatná Gnucci mamát, a friss nevet a listán, a teljes bosszú ciklus újraindítása ott áll előtte. De helyette egy ismeretlen családot választ, akiket a vérdíj sodort életveszélybe. A bosszút engedi el és a védelmezést választja, először az életében. És itt jön a kislány, Charlie és a papírvirág. A gyerek hálából ad neki egy kézzel készített virágot. Egy felületes mozinál itt jön a gicses megváltás, de a rendezés nem hazudik. Frank nem lesz jobb ember egy gyerek mosolyától. Ahhoz, hogy ezt a virágot megszerezze, közönséges eszközökkel mészárolt le jó pár embert az étkezdében. Egy tollal szúrt halálra egy bűnözőt.
A papírvirág nem békét hozott, nem a megtorló halálát jelenti, hanem a megtorló új iránytűjét. Az erőszak megmaradt, de végre kapott egy új külső irányt. Ugyanez a kontraszt működik a hajléktalan veterán Johnny szálánál is. A film legelején látjuk, hogy egy bandatag megöli Johnny kutyáját, Gránátot. Nekem amúgy az a jelenet nagyon felkavaró volt kutyabarátként. A végén Frank pont ezzel a bűnözővel áll szemben a koponyás mellényben, de nem lövi le azonnal. Megvárja, míg Johnny egy bólintással engedélyt ad a fejlövésre. Frank már nem a saját múltjáért öl, másokért, akiknek nincs senkiük, aki kiállna értük. Ahogyan a korábbi évadokban is hiányolt, amúgy itt is. Frank alig hordja a koponyás mellényét, ez a védjegye, mégse használták. Akárcsak az újjászületés első évada is volt inkább egy ügyvédes sorozat, mint Daredevil. Mintha egy pókember filmben Peter csak az utolsó 5 percre venné fel az ikonikus jelmezét. Ezen kívül nekem olyan volt, mint egy tökéletes sorozatpilot, csak épp nincs mögötte sorozat. Egyszerűen csak bedobták, és nem tudom igazán hova rakni. Ha az volt a cél, hogy megegyezzenek Frank pókemberes megjelenésének, akkor oké, akkor érthető. De akkor is, mintha az egész egy nagy kérdőjellel zárulna. Sok minden megnyílt itt, ami önmagában nem lett lezárva, csak átdobva a következő projektnek. Nucci Mamael, a megtorló szimbólum sorsa nyitva. És bennem ez egy kettőséget hagyott. Élveztem minden percét, de a végén úgy álltam fel, hogy maradt bennem egy kis hiányérzet. De ami biztos, és ez számomra a film legnagyobb erénye, hogy John Bernthal, Frank Castle az MCU legrealisztikusabb karaktere lett. Egy ember, akit valóban hihetőnek tartok, aki nem szuperhős, aki nem mítosz, egy katona, aki megtört, és aki próbál tovább élni azzal, amit nem tud levetkőzni magáról. Végső soron mi maradt meg bennem? Az, hogy a megtorló nem egy hős, aki tanul a hibáiból, mint Tony Stark vagy Steve Rogers. Frank Castle sztoria egy felnőtté válás történet, csak a legsötétebb formában. Nem a békét fogadta el, hanem a saját szörnyeteg mi voltát. Megtanult együtt élni a fejében lévő pokollal, és ez a felismerés sokkal félelmetesebb, mint az eddigi egyszerű bosszúhadjáratai. John Bernthal ezzel a filmmel letette a karakter végleges verzióját, ami tökéletesen ágyaz meg a jövőnek. Júliusban ugyanis ez a megváltozat, az élők védelmére felesküdött Frank Castle érkezik a mozikba, a pókember egy új nappal, és itt robban be az igazi ideológiai katasztrófa. Frank kész kivégezni bárkit, aki rászolgált. Peter Parker viszont az élet szentségét hirdeti. Ugyanaz az utca, két teljesen ellentétes törvény, és a Brand New Day-ben valakinek biztosan engednie kell.